Egy szurokszerű fekete anyaggal vonják be a gondolákat. Téves az a legenda, hogy valamelyik nagy pestis járvány után a gyászolók festették volna feketére a hajókat. Az viszont tény, hogy a velencei dózsék időről időre igyekeztek gátat szabni a gondolák túlcicomázásának, mert úgy vélték, jobb, ha nem látszódnak az óriási vagyoni különbségek. A műhely neve Tramontin és fiai. Nedis mesternek egyetlen fia van, Roberto, neki pedig egy kislánya. Nagy a kísértés. A lagunákon kívül hívogat egy másik élet, bizonyos szempontból kényelmesebb és változatosabb, mint a műhely magánya. A döntés Roberto kezében van. Velencei Hajózási Múzeum. Emögött az épület mögött terül el Velence 1/6 nem messze a Szent Márk tértől. Ez az a hely, ahol 800 éven keresztül építették a legendás velencei hajókat. Bár Velencét egykor a hajók tették hatalmassá és legyőzhetetlenné, most mintha kissé mostoha gyerekként kezelnék a nagy képzőművészeti gyűjtemények mellett a Hajózási Múzeumot itt, a hajók fővárosában. Nem könnyű kibekkelni, hogy éppen nyitva találjuk, katalógusa, telefonszáma és internetes elérhetősége ugyanis nincsen. Így a jól értesültek és a szerencsések kiváltsága marad, hogy megcsodálhassák azt az egyedülálló kincset, amit ezek a falak rejtenek. A múzeum igazgatója viszont elégedett és sikerekről számol be. Számos új terv, elképzelés fogalmazódott meg a következő évtizedekre. Középtávon szeretnénk, ha ez az intézmény az egész olasz nemzet hajó történeti központjává válna, és nem kizárólag Velence hajós múltját mutatná be. Tudomásul kell azonban vennünk, hogy Velencében sok a látogató, és nem mindenki ránk kíváncsi. Gondoljon csak bele, hány múzeum kínálja látnivalóit itt nem messze tőlünk, a Szent Márk téren. Nem mindenkit érdekel a hajózás, azért számos iskolás csoport nézi végig a gyűjteményt, és gyakran jönnek külföldiek is. Ez itt mellettem az utolsó velencei magángondola. Csodálatos darab. Peggy Guggenheimé, a műpártoló amerikai milliárdos feleségé volt, aki egyébként innen pár száz méterre alapított kortárs képzőművészeti múzeumot. Ma már nincsenek magángondolák, pedig az elmúlt évszázadban minden kicsit is tehetősebb család rendelkezett ilyennel. A család gondolásának, vagyis sofőrjének lenni a legbizalmasabb állásnak számított, hiszen a velenceiek titkos politikai, üzleti és szerelmi találkáikra is hajóikkal jártak. Egyébként a gondola különböző típusait a legváltozatosabb feladatokra használták. A hírhedt velencei titkos rendőrség, a halott szállítók is ezt használták, de az átkelő forgalom is ennek a hajótípusnak a különböző változataival zajlott. Még a nagy velencei festőt, Canalettót is Gilbertónak kellett megvédeni a hivatalos történetírás felszínes tudoraitól, akik évtizedekig állították, a zseniális mester festményein eltúlozta a gondolák ordiszének, a Ferrónak a méreteit. Ők abból indultak ki, hogy ami ma kicsi, az kicsi volt 200 éve is. Szerencsére Gilberto Penzo talált néhány Canaletto korából származó emberméretű ordiszt, amelyekről kiderült, nem csupán esztétikai, de egyensúlyi funkciójuk is volt. Így Canalettót nagy nehezen, de rehabilitálták. A gondola volt a legfontosabb sporteszköz is. Az evezős versenyek, vagyis regátták győzteseit megörökítő festmények és a trófeák egyedül ebben a múzeumban találhatóak. Kemény fickók lehettek ezek a bajnokok, hétvégenként nem ritkán Chioggiáig, Grádóig vagy akár Triestig is eleveztek, hogy ilyen 30 és 100 kilométer közötti edzéstávokon készüljenek a megmérettetésekre.
A gondola az egyetlen hajó a világon, ami aszimmetrikus. Ma 6 típusát különböztetjük meg, a legkönnyebb, legkecsesebb, a kétevezős gondolin, ezt használták versenyzésre. Önálló típussá vált a luxus kabinos, kényelmes fotelekkel, tükrökkel felszerelt 19. századi modell. A harmadik, a Bissona, ezt 8-an hajtották, és a középre helyezett kényelmes székben szállították Velence magasrangú vendégeit, gyakran a királyokat is. Néhány gazdag velencei is tartott saját Bissonát. Néhány család egészen különös díszítéssel látta el ezeket a hajókat, nagyon népszerű volt a kínai stílusú dekoráció, ami végül új hajótípust teremtett. A következő a Batella Pison, amelynek különlegessége, hogy az elejéről hiányzik a mai gondolák egyik legtipikusabb jellemzője, az orvíz, azaz a Ferro, viszont szellős, nyári kabinja védelmet nyújt az eső és a nap ellen. Az utolsó a Barchetta, amely az egyik legősibb típus, viszont szerencsére még ma is látható a városban. Az olcsó átkelőjáratokon ilyenekkel juthatunk el a Canal Grande egyik partjáról a másikra. Ez egy erős munkahajó, ősi, egyszerű formákkal. A szomszédos tárló üvegvitrínje alatt egyedül itt követhetők nyomon a gondolaépítés fázisai lekicsinyítve. Az első, az alap, a beam, amihez második lépésként hozzáerősítik a testet. Ez talán a legfontosabb pillanat, itt nyeri el a gondola végleges formáját, és itt látszik az is, aszimmetrikus hajóról van szó. Ezután kerül fel a bordázat, majd a fedélzet, a deck. Ezt követően megfordítják a hajót, és elkészítik a vízvonal alatti fenékrészt, és ekkor már a leendő tulajdonos méreteihez és súlyához igazítják a hajót. Végül lekenik azzal a jellegzetes szurokszerű anyaggal, amitől eredetileg ilyen fekete színűek a gondolák. Arzenál síri csend. Velence 1/6 része el van zárva a nyilvánosság elől közel 150 éve. A jelenlegi katonai övezet reményeink szerint 20-30 év múlva a világ legnagyobb vízi hajózási múzeuma lesz.